egy szót sem szólok. Nem abban az ideál állapotban vagyok, hogy szóljak. Én is ezt mondom. Volt hiba? Nem. Jó, Istenem. Anyu, hogyha vége van, akkor mire menjek, a részidő vagy a leállítás? A közepét megnyomod, amikor átjön a izén, a fotocellán. Mennyi már? 1:03. Már itt méri a gép. És utána végén A kurva életbe!